befejeződött. Megkérnénk Szegvári Ernőné polgármester asszonyt, hogy a díjakat adja át, illetőleg Bajusz Zoltán versenyifjúsági felelőst, hogy ismertesse az eredményeket. Köszönöm. Hát a született eredmények nem könnyű verseny után. Ifjúsági kategóriába Kovács Virág harmadik helyezést ért el 570 grammal. És akkor ezt a nyakadba akasztom, gratulálok neked, és akkor ez az oklevél hozzá. Nagyon ügyes voltál. És még ez. Mióta hordászol? 2 éves. 2 éve? Nagyon ügyes vagy. Köszönöm. Ifjúsági kategóriában második helyezés Szalontai Róbert ért el 1140 grammal. Igen. Ez már szinte 3-szoros az előbbinek. Gratulálok neked, a nyakadba teszem ezt a szalagonatömet, és gratulálok. Itt van hozzá ez a... És hal szerettem. Szóval az volt a hal. Én is gratulálok. Az is már. És első helyezett Tóth Tamara 2330 gram. Rosszul tettem. Jön hozzá az oklevél, gratulálok, szeretettel. És ebben, hát ebben meg... És ez egy ilyen póló, ez a 20. évfordulós póló, illetve hát alkalmi póló, mert nem 20 éve van falunap, közösségi nap, hanem a 20. alkalommal rendezzük, és most ez a póló arról szól. Úgyhogy nagyon ügyes voltál lányléptedre, nagyon-nagyon ügyes. És nem először már, igen. És további sok sikert neked. Felnőtt kategóriában harmadik helyezett Szabó Ferenc 4680 grammal. Mit jössz ki a halasnál? Kavicsok. Zárva volt a halas. Biztos. Bocsánatosak meg a feladat. Köszönöm szépen. A halastól itt. Megint a tesztfósa. Gratulálok. Kavicsok józak, hogy a száj. A második helyezett Dinu Ibranka. Dinu. Igen, gratulálok önnek. Szerencsés ez a oklevél. Szeret ide járni Kisdomborra? Megkérdezhetem? Nem, megkérdezhetem, csak... De igen, csak válaszol. Első helyezett Nacsa Tibor 5240 grammal. Jó. Szép eredmény. Bár azt hallottam a fiamtól, hogy ma nem nagyon kaptak a halak. Nem nagyon. Ez az egy-kettő. Szerencsére. Igen, az jó volt. Én mindig foglalkozom. És ehhez is egy Kisdombori 20. falunapos ennek a hátulja is Az első és második forduló összesített eredményei alapján az első fordulóban 1 pontot, a másodikban 5 pontot ért el Frankó Zoltán, így összesen 6 ponttal. Bajnoka egy gyönyörű, szép kis mű, gratulálok. Akkor nagy harc volt ez a mai napon, és ez így sikerült, fogadja szeretettel. És itt van hozzá az oklevél. Itt van még polgármester, aztán utána változunk. Persze. Köszönöm szépen. És a legnagyobb halat kifogó Dinu. Kap még egy felnőtt első helyezett. Na, igen. Ez a legnagyobb. És hát a legnagyobb hal
A mai napon. Már egy is. A mai napon. Tehát Már, ez ja. igazi horgászos. Tehát akkora. Gratulálok.